Sehr geehrte Frau Hirschi, sehr geehrte Damen und Herren. Ich freue mich sehr, Sie in der Residenz des Schweizerischen Botschafters begrüßen zu dürfen. Ganz besonders glücklich bin ich, dass Frau Agnes Hirschi uns mit ihrer Anwesenheit beehrt. Heute wird die ungarische Übersetzung des von ihr mitverfassten und 2017 erschienenen Buches Under Swiss Protection, Jewish Eyewitnesses Accounts from Wartime Budapest vorgestellt. Es erzählt die Geschichte des damaligen Schweizer Vizekonsuls Karl Lutz, dessen unermüdlicher Einsatz während des Zweiten Weltkriegs 10.000 von Menschen das Leben gerettet hat. Sein damaliges Wirken wird anhand von 36 Augenzeugenberichten beleuchtet. Mit der ungarischen Herausgabe wird das Buch nun in diejenige Sprache übersetzt, die das Leben der Geretteten vor 75 Jahren bestimmt hat. Gewissermaßen schließt sich mit der Veröffentlichung auf Ungarisch somit ein Kreis. Das Buch wird nun für die Bewohner der Stadt des Landes zugänglich, der Schauplatz des Wirkens von Karl Lutz war. Als Botschafter der Schweiz ist mir natürlich eine besondere Freude, dass dieses wichtige Stück ungarisch-schweizerische Geschichte nun auch für ein breites ungarisches Publikum aufbereitet wurde. Frau Hirschi engagiert sich seit Jahrzehnten mit viel Herzblut als Reisende in Sachen Karl Lutz, wie sie selbst einmal sehr treffend genannt hat. Ihr Engagement hat ganz wesentlich dazu beigetragen, dass Karl Lutz heute weltweit, besonders auch in der Schweiz und in Ungarn, in seiner tatsächlichen historischen Bedeutung wahrgenommen wird. Ich hoffe, dass dieses Stück Zeitgeschichte allen Anwesenden sowie zukünftigen Leserinnen und Lesern die Bedeutung von Zivilcourage in Erinnerung rufen kann. Humanität beweist sich vor allem in dunklen Zeiten und Karl Lutz ist einer der leuchtendsten Botschafter für die humanitäre Aktion der Schweiz. Ich freue mich auf Frau Hirschis Erzählung und wünsche Ihnen allen viel Vergnügen und, falls Sie das Buch noch nicht gelesen haben, auch spannende Lektüre. Tisztelt Hirschi asszony, tisztelt Hölgyeim és Uraim! Nagy örömömre szolgál, hogy a svájci nagykövet rezidenciáján köszönhetem Önöket. Különösen örvendetes számomra, hogy Agnes Hirschi asszony megtisztel bennünket a jelenlétével. A mai napon bemutatjuk az angol nyelven 2017-ben megjelent Under Swiss Protection, Jewish Eyewitness Accounts from Wartime Budapest, magyarul, svájci védelem alatt zsidó szemtanúk beszámolói a háborús idő Budapestjéről című könyv magyar fordítását. A kötetnek Hirschi asszony a társ szerkesztője. A könyv Karl Lutz akkori alkonzul történetét mondja el, aki a II. Világháború alatt fáradhatatlan tevékenységével emberek tízezreinek életét mentette meg. Erőfeszítései 36 szemtanú visszaemlékezéseiből bontakoznak ki. A magyar kiadással a könyv azon a nyelven jelenik meg, amely 75 évvel ezelőtt a megmentettek életét is meghatározta. Bizonyos értelemben tehát a magyar nyelvű kötet megjelenésével bezárul egy kör. A könyv elérhetővé válik azon város és ország lakói számára is, amely Karl Lutz tevékenységének helyszíne volt. Svájc nagyköveteként természetesen külön öröm a számomra, hogy a magyar-svájci történelem ezen fontos szelete a széles magyar közönség számára is megismerhetővé vált. Hirschi asszony évtizedek óta szívvel, lélekkel elkötelezett utazó nagykövete Karl Lutz hagyatékának, ahogy egyszer egy interjúban igen találóan magát jellemezte. Elkötelezettsége alapvetően járult hozzá ahhoz, hogy Karl Lutz valóságos történelmi jelentőségét a világszerte, különösen Svájcban és Magyarországon elismerjék. Remélem, hogy a történelem ezen szelete minden jelenlévőt és jövőbeli olvasót a civil kurázsi fontosságára emlékezteti. Az emberségesség elsősorban sötét időben mutatkozik meg, és Karl Lutz az egyik legragyogóbb nagykövete Svájc humanitárius hagyományának. Nagyon kíváncsian várom Hirschi asszony történeteit, és mindannyiuknak jó szórakozást kívánok a beszélgetés meghallgatásához. Amennyiben pedig még nem olvasták a könyvet, izgalmas olvasmányt. Röviden bemutatom a beszélgetés résztvevőit. Agnes Hirschi, a svájci védelem alatt zsidó szemtanúk beszámolója háborús idő Budapest kiíró című könyv társszerkesztője, Karl Lutz nevelt lánya, nyugdíjba vonulásáig a Berner Zeitung újságírójaként dolgozott.
Bálint Judit, 16 éve a Budapesti Klubrádió munkatársa. Szerkesztő műsorvezető, a Közéleti Szerkesztőség vezetője. Eredeti szakmáját tekintve történelem tanár. Nagykövet úr, tisztelt hölgyeim és uraim, óriási nagy megtiszteltetés itt ülni Hirsi Ágnes mellett, aki Kárvic nevelt lánya, ahogy ez már elhangzott, és ő a társszerzője most magyarul nyelven is megjelent Svájci Védelma című kötetnek. Engedjék meg, hogy mielőtt elkezdjük a beszélgetést, egy személyes történetet elmeséljek önöknek. Amikor én történelem szakos diák voltam, mi nagyon sokat beszélgettünk a diáktársaimmal arról, hogy mi az a történelem, hogy kinek a szemszögéből kell megmutatni a történelmet, hogy ki dönti el, hogy mi az, ami mainstream, kinek az emléke lesz a mérvadó, a győzteseké vagy a veszteseké, a királyoké vagy az alattvalóké, a gyilkosoké vagy az áldozatoké, a hősöké vagy azok, akik messze voltak az eseményektől. És végül diáként abban maradtunk, hogy az a legjobb, hogyha minél több személyes történetet ismer meg az ember, mert hiába nincsen két egyforma történet, hiába mondja el mindenki máshogy, esetleg ugyanazt a történetet is, abból valahogy összeállt egy egész, de nincs két egyforma történet. A második világháború vészkorszakáról még nagyon sokan tudnak nekünk mesélni, sokan élnek még közöttünk, de egyre kevesebben sajnos. Éppen ezért nagyon fontos, hogy az ő emlékeiket megismerjük, és nagyon sokunkban ott vannak a mi felmenőink történetei is. Legyenek ezek akár a győztesek vagy a vesztesek története, akár a gyilkosok, akár az áldozatok története. Együtt él velünk a történelem, és nagyon fontos, hogy a szemtanúk történeteit minél jobban megismerjük, hogy ebben a kötetben ugye ez meg is tehető, és nagyon fontos, hogy az ő szemükön keresztül lássuk azt, hogy ki volt az az ember, akiknek az életüket köszönhetik. Ebben a kötetben sincs két egyforma történet. Ebben a kötetben emlékeket találnak, ebben a kötetben embereket találnak. Embereket amögött a hatalmas szám mögött, amit csak annyit lehet róla tudni, hogy több mint 50 ezer ember. Kármuc, svájci diplomata több mint 50 ezer embert mentett meg a II. Világháború alatt, a Magyarország német megszállása idején, köztük a kötet szerkesztőjét, Hirsi Ágnest is, akinek nagyon örülök, hogy itt ül velem. Ágnes, mielőtt elkezdünk beszélgetni, és mielőtt felolvas nekünk néhány részletet, mesélj el, hogy olyan kislányként érte meg a II. Világháborút, mire emlékszik ebből az időszakban? Azon én csak 6 éves voltam annak idején, de egy sok mindenre emlékszem persze, de úgy beszéltük meg, hogy a leghatóbb emlékemről beszéljek, és meggondoltam, persze sok emlékem van, főleg ami a pincében, ami az óvóhelyen volt, az az idő, az a, volt az, a, az, ami nekem a legnagyobb benyomást keltett. És meg kell mondanom rögtön előre, hogy csak 6 éves voltam, vagyis 7 éves, és már 70 éves Svájcban élek, és néha talán hiányoznak a szavak, ha már próbáltam egy előkészíteni, és a szavakat hozzátanulni, de egyszerűen nincs az a szókincsem, mert csak 3 elemit jártam Pesten. És azóta sok minden megváltozott. Tehát szóval, amire a legjobban emlékszem, ez a 7. születésnapom, január 3-án 1945-ben, akkor már kint az óvóhelyen Budán éltünk, a Lutz családnak volt a rezidenciája, volt Verbőci utca, mai Hilton mögött, és az egy, ott 30 ember volt együtt az óvóhelyen, amit személy, és miatt a háború topolt, és a bombák detonációját hallottuk, megünnepeltek Karl Lutz velem a születésnapomat. Annak idején még Onkel Karlnak hívtam, nem tudtam, hogy később nevelőapám lesz, azt még nem lehetett tudni. És adott, és felspórolt erre az alkalomra egy doboz fehér csokoládét, Nesztrovitot, amit még ma is nagy illettel eszem, hogyha megveszem magamnak, és anyu még egy kis kakaót eltett és készített, és vízzel és tejporral megcsinálta, de nekem persze nagyon nagy élmény volt, egy kis gyertyák is voltak, és nagyon megható volt részemre. Ezt a születésnapot soha nem fogom elfelejteni.
hogy Árgyas történetet is megtalálják egyébként ebben a kötetben, és nagyon sok olyan visszaemlékezést találnak, ami ennél azért kevésbé vidám visszaemlékezés. Említettük, hogy több mint 50 ezer ember köszönheti az életét Carlosnak. Michael Vértes volt az egyik, akinek a visszaemlékezésének egy részletét megkérem Árgyast, hogy olvassa fel. Diplomatáktól nem várják el, hogy, hogy kockázatokat válló hősök legyenek. Karl Lutzot a lelkiismerete indította arra, hogy hivatali hatáskörét túllépve, karrierjét, sőt személyes biztonságát súlyosan kockáztatva megmentsen vadidegen üldöztetésnek kitett embereket. Ezért mindörökre a hősön marad. Így nyilatkozik Michael Vértes Karl Lutzról, egy szemtanú, aki a holokausztot Pesten, svájci védlevéllel túlélte. A könyvben találnak fényképet róla, amit a Park East zsinagógába, New Yorkba készítettem. Kezében tartja a svájci védlevelét. Sajnos hamarosan utána elhunyt. Felolvasom rövid beszédjét, amit 2005. novemberében New Yorkban tartott. Csak egész rövid dolgokat olvasok fel, mert van olyan tanúvallomás, ami 10 oldalas is, de majd arról még beszélünk. Emlékszem arra a szürke napra, 1944. október 23-ára, lakóházunkban híre ment, hogy védleveleket kaphatnak a zsidók az úgynevezett üvegházban, melyet, amit megtudtuk, svájci konzulátusi irodánként használtak. Anyám gyorsan felöltöztetett, és oda gyalogoltunk. Zsidók nem használhatták a tömegközlekedési eszközöket. Mire odaértünk, a szűk utca az épület előtt csúfolásig tele volt, zsidókkal, akik kétségbe esetten rimánkodtak papírért, amelyek megvédi őket. És akkor szerencsénk volt, egy az irodában dolgozó férfi lépett ki az épületből, Salomon Mihálynak hívták, apám unokatestvére volt. Anyám megismerte, és kérte szerezzen nekünk védlevelet, amit ő meg is tett. Ezt a mentési akciót Karl Lutz személyesen bátorította. Fényképező gépével megörökítette az utca képét, így tudjuk, hogy ott volt a közelben. Sok évvel később Hirsi asszony Karl Lutz fogadott lánya, aki itt van a hallgatóságban, lehetővé tette számunkra, hogy megnézhessük személyes fényképgyűjteményét. Az egyik tömegről készült képen anyám világosan felismerhető, és a mellette álló kis 8 éves beszél ma önökhöz, ezt mondja Michael Vértes. Családunk a háború után megőrizte a védlevelet, megtaláltam azokat anyám iratai között, miután 2000-ben elhunyt, és az iratokat máig őrzöm. Ő az utolsó ebben a könyvben, itt van a képen. Most még a Carlos szoborként emelkedett ki, ő volt példa arra, hogy mit lehet tenni. Nem azok, akik támogatták, tudták, egyedül senki nem mentett egyetlen embert sem. Nem létezett zsidó anélkül, hogy ne lettek volna mögötte emberek tucatjai. Carlos volt az emberi jóság mintapéldája a 20. századból, nyilatkozik Paul Fabri, az egyedüli nem zsidó vallású ember a könyvben, aki Amerikába vándorolt ki, nagyon sikeres üzletember volt, a World Trade Center-t alapította meg, és New Orleans-ba élt nemrég, 96 éves korában ott elhunyt. Az ő missziója Pesten nagyon fontos volt, mert 20 emberrel együtt védték meg az üvegházat. Azt mondtam például az üvegház őreinek,
ne engedjétek ki az embereket sárga csillaggal. Annak rajta kellett lenni a ruhájukon, azt megkövetelték, de ha kimennek, takarják el esőkabáttal vagy valamivel. Nem szerettem volna így jelezni az embereknek, ha kimennek, hogy itt 1000 zsidó fészke van. Van mód arra, hogy az ember ne ellenségnek, hanem barátnak lássék. Ne féljetek, és ne szemezzetek. Semmi más nem kellett tenni, nem volt más választás. Soha nem kérdeztem magamtól, mit tegyek, magától jött, amit kell tenni, mit kell tenni. Egyszer levettem egy német hadi kitüntetést egy halottról, és magamra raktam. Nagyon érdekes ember. Amikor beszélnem kellett a németekkel, azzal kezdtem, hogy Heil Hitler. El kellett játszani a szerepet. Amikor elmentem egy német parancsnokságra, hogy élelmiszert, üzemanyagot, autót kérjek, hitelesnek kellett lennem. Közületek való vagyok, a ti magyar szövetségesek. És még lesz még egy rész az, hogy Fabri tanulságában mit tanulj. Szintén szó fontos szerepe volt Dávid Gúrnak, egy nagyon fontos szerepe volt, aki a budapesti Hasomér Macai ifjúság tagja volt. Ő a föld alatti tevékenységről számol be, és arról, hogy hogy hamisították a vérleveleket. Tudjuk, hogy rengeteg vérlevél hamisítva volt. A német megszállást követően nagyon fontos lett a hamisokmányok gyártása. A megszállók által bevezetett rendszer alapja a zsidókkal szembeni erőszak volt. Az erőt egy látszólag törvénytisztelő államhivatali eljárásának leple alatt alkalmazták. A kormány rendeleteit közzétették a sajtóba, a rádióba, a plakátokon. A rendszabályok naponta szaporodtak, egyre szigorúbbak és szigorúbbak lettek, hatályukat egyre tovább szélesítették és elválasztották zsidók bizonyos csoportjait a teljes zsidó lakosságtól. Attól a naptól, amikor betették lábukat az országba, a németek mozgatták a szálakat, néha nyíltan, néha a kulisszák mögött. Ahhoz, hogy valaki életben maradhasson, nap mint nap alkalmazkodnia kellett az új rendszabályokhoz. Ezt mindenkinek egyedül kellett elvégeznie, és az egyetlen lehetőség hamisított árja papírok megszerzése volt. A csendőrség és a rendőrség különleges alakulatai ugyanis állandóan és szigorúan ellenőrizték az embereket az utcákon és a nyilvános helyeken. Ezt segítették a rendszer hűségesen kiszolgáló a házmesterek is a vérházakban. Csak azon remélhették, hogy elkerülik a deportálást, azaz életben maradnak, akik megfelelő papírokkal rendelkeztek. Miután állandóan változtatni kellett neveket, címeket, nagy mennyiségű dokumentumra volt szükség, melyek a megfelelő kezekben megadták a lehetőséget, az alapvető feltételeket, a túlést. A halusz mozgalom tagjai számára ezek a hamis iratok főként szabad cselekvés eszközét jelentették, hogy menthessenek másokat. Most még egész röviden, itt ez egy nagyon érdekes, hogy hogy csinálták. Az egész hamisító műhely szakmai szempontból tekintve amatőrökből állt. Nem volt köztük egyetlen nyomdász, formakészítő, szedő, hiányoztak alapvető ismereteink az okmány és bélyegző technológia valamennyi területéről. Senki nem látta, nem láthatta előre, milyen szakmai követelmények lesznek,
milyen mértékű, mennyire széleskörű igény lesz hamis dokumentumokra. Ehhez hasonló részleteket írt elnek ebben a könyvben. Ágnes, mondom, nagyon fontos volt önnek, hogy ez a könyv megjelenhetett magyarul. Most hogy érzi magát, hogy ez a könyv itt van a kezében? Hát nagyon nagy öröm részemre, és nagyon büszke vagyok, hogy itt lehetek a svájci követségen, Budapesten, és bemutathatom a most jelent, egy magyarul megjelent könyvet. Azt hallottuk, hogy másfél évvel ezelőtt megjelent angolul, majd elmesélem, hogy hogy jött egyáltalán létre, mert sok szerencse kellett hozzá. És nagyon hálás vagyok a svájci követségnek és dr. Péter Burkhardtnak, hogy a könyv kiadását támogatta, és módot adott arra, hogy itt bemutathassuk. Nem hittem volna, hogy a magyar változat másfél évvel az angol kiadás után meg fog jelenni, mert mit tudjuk, az ilyesmi nagyon sok előkészítést igényel. Persze a Karl Lutz alapítvány rögtön kézbe, aki nagyon jól reprezentálva van, rögtön kézbe vette a dolgot. Hogyan jött létre az eredeti könyv? Mi volt az eredeti ötlet? Miért kellett ezt a könyvet megírni? Az IRA, International Holocaust Remembrance Alliance, ez egy organizáció, aki a holokauszttal foglalkozik, és 26 állam tartozik oda, és főleg Svájc is. És az IRA-nak, úgy nevezzük röviden, és Present Svájcnek, az egy másik nagyon fontos organizáció Svájcban, köszönhetjük, hogy létrejött. Mert nevelőapám Karl Lutz nagy bürokrata volt. Ő organizálta a mentőakciókat, de inkább a háttérben maradt. A sok száz ember, aki naponta az üvegház előtt sorba állt, és segítséget kért, nem ismerte őt. Csak azt tudták, hogy egy svájci védlevelet szeretnének kapni, és hogy az mentette meg az ő életüket. Ezért Karl Lutz ritkán ismert meg embereket, akiket megmentett. Az utolsó 15 évben, amióta ilyen komolyan foglalkozom a Lutz mentőakcióval, előadásokat tartok, Lutz kiállításokat rendezek, a Lutz filmet bemutatom, arról majd még többet mondok, Európában és Amerikában, főleg, sőt már Dél-Amerikában is voltam újabban. Időközben találkoztam emberekkel, akiket Lutz mentett meg. Először Los Angelesben volt, egy zsinagógában. Előadásom után hozzám jött egy idősebb úr, nagy izgalomban és könnyekkel a szemében, és mesélte nekem, hogy felismerte Karl Lutzban azt az embert, aki az életét mentette meg. Ez egy nagyon megható epizód volt részemre, és az első találkozásom egy megmentettel. Sajnos én annyira meg voltam illetődve a találkozástól, hogy meg se kérdeztem a nevét, hazament, és nem tudtam többet megtalálni. Így elhatároztam, hogy ha legközelebb találkozom valakivel, akit a Lutz mentett meg, jobban fogok figyelni, igyekezni fogok, hogy elmesélje, hogy élte túl a holokausztot, és persze, hogy egy fényképet is fogok készíteni róla. Így folytattam a missziómat és utazásaim során interjúkat készítettem, remélve, hogy valamikor ki fogom tudni adni. Mikor egyszer újra Pesten voltam, alkalma volt József svájci rabbival, aki, mint sok más, az üvegházban élte túl a háborút, egy interjút készíteni. Hozzá kell tennem, hogy újságíró vagyok, és ez volt ez a foglalkozásom, interjúkat csinálni. Megszületett akkor az ötlet, hogy ebből könyv legyen, de mi kellett ahhoz, hogy ebből ténylegesen könyv legyen? Hát szerettem volna, hogy legyen könyv, de Svájcban nem volt az érdeklődés, nem volt valami nagy, és nem volt alkalmam kiadni a könyv, egy könyvet csinálni. De
sok szerencse kellett ahhoz, hogy most ez a könyv meg tudott jelenni másfél évvel ezelőtt és a mostan is. Az első szerencse az volt, hogy Charlotte Charlier, a társ kiadó, a társ írónő, az egy svájci származású holokauszt professzor a Viktóriai Egyetemen, Kanadában, egy diákcsoporttal Pesten járt. Miután a diákokkal a Lucem lékművet látogatta, meg volt döbbenve, hogy milyen kevesen ismerik Lucot, és hogy hogy jártak el vele a háború után. Miután hazatért Viktóriába, kapcsolatba lépett velem, később találkoztunk Svájcban, mert sokszor jön Svájcban, vannak még rokonai, és meghívott Viktóriába, hogy tartsak egy előadást Lucról. Azóta Charlotte is interjúkat és előadásokat tart Karl Lucról, és sokszor együtt is csináljuk. Múlt októberben mutattuk be a Holocaust Múzeumban, Washingtonban és Los Angelesben, és mindig nagy volt az érdeklődés. Végül mennyi interjút tudtak megcsinálni? Hány emberrel tudtak beszélni? Egészben 35 interjút tudtunk csinálni, és most úgy van, hogy már azon tárgyalunk, hogy lesz egy német fordítás is, és ennek folyam, és volt egy crowdfunding a Lutz filmmel kapcsolatban, és ezáltal megint egy új megmenekült völtünt. Megint találtunk egy újat, és ma is hallottam, hogy itt van valaki, akinek a papája, a nagypapája egy svájci védlevéllel érte túlra háborút. Önnek egyébként miért volt még fontos az, hogy a holokauszt túlélők emlékeit rögzíteni? Ugye azon túl persze, hogy Kálinc emlékét fenntartsák ezzel. Hát még akartam egy kicsit többet. Visszatörjük erre a kérdésre. Még egy kicsit, még nem tartunk egészen itt. Beszéljön akkor, hogy hogyan találtak meg azokat az embereket, akik a könyvben szerepelnek. Szóval először is úgy volt, hogy a François Bizard, a svájci külügyminisztériumban tudott az én nagy Luccal kapcsolatos tevékenységemről, és hogy már interjúkat gyűjtöttem. És meg nagy szerencse volt, hogy az IRA, ez a Holocaust organizáció, Svájc elnökölte ezt a Holocaust organizációt, és fontos volt nekik, hogy kiadjanak egy könyvet, amit aztán a delegáltaknak, akiket 500 ember jött Bernbe a novemberben két évvel ezelőtt, hogy azoknak azt átadják. És így nagyon rövid idő alatt kellett az egészet alraállítani, és tudtuk, és nem volt elég interjú, mikor ezt a kérdést kaptam, és ez tavasztól őszig, 4 hónap alatt annyi interjú kellett, hogy a könyvet össze tudjuk állítani. 4 hónap alatt és nem volt elég interjú, hát, és tudtuk, hogy egy csomó fontos zsidó személyiség, érdekes személyiségek, a zsidó organizációk vezetői, és akik az ellenállásban vettek részt, Izraelbe élnek, és ezeket nekem nem volt alkalmam interjúolni, és a legtöbb héberül beszélt, Charlotte 2 alkalommal Izraelbe repült, és a tanúvallomásokat összegyűjtötte, az asszisztensnője ment vele, mint tolmácsnek, és aki héberül tudott, és így mindent angolra lefordított. És az én szövegeimet pedig szintén még le kellett, azok németül voltak, és azokat szintén le kellett angolra fordítani, mert az IRA egy internacionális organizáció, és arra szükség volt.
és még sok más szerencsés dolog volt, hogy ilyen hamar az egész sikerült. Azt írta, hogy volt a Daniel von Arlburg, aki a Lutz filmet készítette a svájci televíziónak, szintén nagyon sokat segített. Igen, neki voltak a szkriptjai, ő is keresett túlélőket. Ő csinálsz egy magyar nyelvű, meg egy Izraelben megjelenő lapban, amit a diaszporában is olvasnak, egy felhívást csinált, és talált egy pár főleg Amerikában élő embert, és ezeket a filmhez interjúolta, és a szkriptokat átadta nekünk, úgyhogy egy pár interjút onnan tudtuk venni. A Paul Fabri is egy ilyen interjú. A bevezetőjét a könyvnek Timothy Snyder írta, a kéneves történész. Igen, hát két prominens történész kellett találni a könyvhöz is. Egyet, aki a bevezetést írta, és az a François Bizár, akiről nem ezt beszéltem, és a második az a Timothy Snyder, egy nagyon jó nevű történész, aki Kanadában élő Charlotte ismerte. És Timothy Snyder nagyon érdekesen vezeti be az egészet, és azt mondja, hogy Lutznak különleges pozíciója miatt nagyobb lehetőségei voltak, hogy zsidókat mentsen, mint más diplomatának. A magyar változat elkészültéről meséljen egy pár mondatot, hogyan jött létre a magyar változat, ez mennyire volt más, mint az angol? Mennyire volt nehezebb a munka, mint az angol elkészített? Hát, először is nem tudtuk, hogy hogyan fogjuk a könyvet finanszírozni, a magyar kiadást. És fontos volt valakit találni, aki elfogadható időben le tudta fordítani. Ebben megint szerencsénk volt. Tavaly véletlenül találkoztam Pesten egy fogadáson Herzai Andrással, ő itt van köszünk ma. A Pesti Lloyd volt főszerkesztőjével, akit mint holokat szakértőit már ismertem. Elvállalta a könyv lefordítását. Szerencsére a finanszírozás kérdése is hamar. De úgy felfogom azt a kérdést, hogy mondta, hogy egy picit várjuk vele, miért volt fontos ennek, hogy ezek a történetek elhangozzanak? Ezek a történetek, amik a könyvben szerepelnek, azok hát gondolom, ezek csupa magyar származású emberek, akiket mi interjúoltunk, és ide tartoznak, és itt van gondolom, hogy itt van a legnagyobb érdeklődés. És szerettem még volna mondani, hogy a Lutz Alapítvány Kuratórium, Vámos György és a Szedő Miklós nagyon keményen dolgoztak, hogy a könyv hamar megjelenhessen, és nagyon hamar megindult a munka. De Szedő Miklós, aki szintén itt ül, sokkal többet tudna erről mesélni, mert ő volt a fő promotora ennek a projektnek. De jól együttműködtünk, és a problémák voltak, például, hogy járjunk el, ha nem stimmel, amit valaki mondott, az egy nagy probléma volt, mert az emlékezésük az embereknek néha nem olyan precíz. El kellett dönteni, hogy legyenek színes képek, vagy fekete-fehér képek, ami egy nagy differencia pénzben volt, úgyhogy elhatároztuk, hogy fekete-fehér képeket választunk, és a Kaligram kiadóval szintén úgy láttam, hogy egy jó megoldást kaptunk. És nagyon hálás vagyok erre, ezért a munkáért, és nagyon szépen köszönöm a kollégáimnak Pesten. Egy fél mondattal már említettem, nem állnak meg a magyar és az angol változatnál, hanem készül a német nyelvű verziója és a könyvet. Igen, már kapcsolatban vagyunk egy zürichi kiadóval, a Limat Verlaggal, és most már komolyodik a dolog,
és azt hiszem, ha sikerül, akkor jövő tavaszra meg lesz a német változat. És pár héttel ezelőtt Haifában az egyetemen tartottam egy előadást, és ott is a könyvet bemutattam, és ott volt egy, találtam egy mecénást, valaki, akinek szintén a papáját Karl Lutz mentette meg, és egy foundation-t csinált Izraelbe. Úgyhogy, és azt mondta, hogy ő mindent meg fog tenni, hogy a könyv héberül is megjelenjen. De az még egy kicsit később lesz, mert ott nagyobb nehézségek vannak, és ott minden nagyon komplikált. Köszönöm szépen, Hírsi Ágnes, hogy beszélt a könyvről. Önöknek nagyon ajánlom, hogy olvassák el, elképesztő történetek vannak benne. Svájci Védelem alatt ez a kötet címe, és köszönjük szépen, hogy meghallgattak nekem.